A beruházás északi térrészén vagyunk, ahol jelenleg a mélygarázsnak a földmunkái és alapozási munkái folynak. Toronydarú 4 lesz, gyakorlatilag ebből kettőt már felállítottunk, egy majd a hétvégén történik. Most a betonacélszerelés és a betonozási munkák folynak. Kétféle munkafázis látszik, van még egyrészt a földkitermelés, illetve már a betonozási munkálatok. Ez a kettő nem akadályozza egymást? Nem, a munka volumenének ez az egyik hátránya nagy, és gyakorlatilag részlegesen lehet minden munkaterületet csak felfogni. Tehát a földmunka mellett már menni kell a betonacélszerelésnek, szerelőbetonozásnak és az alapemezőntésének is. A toronydarúk állításának ugye egyik feltétele, hogy megfelelő alapja legyen, ugye ez megfelelő betonacélszereléssel, betonozással történik, és utána a toronydarú állítás az autódarúval történik, egy vagy kettővel méretétől függően. A földmunkagépek azoknak a zöme lábon fog, tehát itt fel fognak majd jönni, kisebbeket pedig darúval kell majd kiemelnünk autódarúval. Jelenleg a kettes villamos új nyomvonalának az ágyazatkészítési munkáit látjuk, illetve a betonalépítménynek a kivételezése kezdődik most meg. Milyen jellegű munkálatok ezek? Az ágyazatkészítés gyakorlatilag ugye a földmunkával indult meg, és ugye anyagnyerőhelyről történő beszállítás jelentés bedolgozását, ugye mintavételi terv és a technológiai utasítás szerint, a betonozás pedig ugye keverőtelepről érkező betonnak a megfelelő beépítése és tömörítése. Ugye az emberek is értsék, hogy itt most milyen rétegeket kell lerakni egymás után, tehát hogy alakul ki egy villamospálya? Hát van egy ágyazati réteg, ami a vízelvezetését biztosítja, tehát kapillárisan ne tudja emelni a vizet, erre kerül egy sovány beton alapréteg, erre kerül egy vasbeton lemez, és utána erre már a sínek jönnek majd. Az új sínek azok a régihez képest hol helyezkednek el? Ezen a részen majdnem ugyanazon a nyomvonalon mennek, annyi különbség van a síneknél, hogy egy speciális bevonatot fognak majd kapni, főleg a kisugorú íveknél, hogy ne csikorogjanak. Kapnak itt ilyen gumiágyat, mint a 4-es, 6-osnál, hogy halkabbak legyenek? Igen, gumiágyat fognak kapni, és a sínek között gyakorlatilag ugyanaz a természetes kőburkolat lesz majd, mint a téren bárhol. Itt a téren, tehát a térnek ezen a részén, itt közvetlenül a parlament előtt, itt milyen munkálatok zajlanak? Most a keleti térrészen a nemzet főterén vagyunk, ez gyakorlatilag egy nagy térrész lett, itt mögöttem gyakorlatilag már a betonalépítményt látjuk, aminek már a mikrorepesztése is megtörtént, és egy néhány héten belül elkezdjük a burkolási munkákat. Itt a közmű kiváltások már megtörténtek, itt a tér közepén lesz majd az országzászló, és mellettem egy kis medence, amivel lehet majd hűsölni. Akkor itt a munkálatok már eléggé előre haladottak. Így van, itt most várjuk, hogy kössön a beton, érkeznek a kövek, és elkezdjük a burkolást. Akkor ez előre láthatólag körülbelül mikorra lesz kész? Hát próbáljuk ezeket úgy szeparálni, hogy egy-egy rész teljesen el tudjon készülni. Hát ennek szerintem egy másfél-két hónap kell, hogy teljesen el tudjon készülni. Ugye itt vannak még vasbeton szegélyek, amiket meg kell építeni, ezekre a szegélyek rákerülnek majd a burkolatok, és akkor lesz majd teljesen komplett. Valami érdekesség ezzel kapcsolatban? Lesznek párologtató részek, ahol gyakorlatilag egy ilyen vízködöt fogunk majd fújni az emberek közé, hogy a nagy melegben is hűsebbnek érezzék. Ez egy érdekes építmény, ez micsoda? Ez a régi északi szellőzőkút, ami a mögöttem lévő leparavánozott szellőzőkúttal össze volt kötve annak idején. Lefalaszták, ennek az értékmentő bontása, feltárása van most folyamatban. Egy kis gép is bent van, hogyha rá tudunk esetleg közelíteni. Tehát ezzel történik a kézi erővel a komplett bontása és átépítése. Elkészül majd ez az egész itt, tehát ez az értékmentő bontás, utána mi lesz itt? Ez egy kis múzeum lesz, aminek hát még nem tudjuk, hogy milyen lesz a földrajzi, valószínűleg üvegtégla vagy üveg, ami átengedi majd a fényt, egy áttetsző fényt, és egy kis múzeum lesz majd itt. A térnek ezen a része milyen munkálatok zajlanak meg? Hát ezen a térrészen ugye ez még a demokrácia terjesztés északi térrésznek gyakorlatilag a csatlakozása. Itt mögöttem látszik, hogy a parlamenti múzeum 15-ös kapun keresztül történő bontása az a legintenzívebb, annak a törmelékei felrakása és elszállítása van most folyamatban, illetve hát majd közmű kiváltások kezdődnek, hogyha a törmelék eltűnt.